Jó estét kívánok, kedves nézőink! Ez a háttér. A mai műsor első vendége Kellóné Mezőtúri Márta, az 5-ös számú választókerület önkormányzati képviselője. A műsor második részében pedig Obbát Csaba lesz velünk, aki a legutóbbi választáson listáról jutott az önkormányzati képviselőtestületbe. Tartsanak velünk! A háttér vendége Kellóné Mezőtúri Márta, az 5-ös számú választókerület önkormányzati képviselője. Köszöntöm a háttér stúdiójában. Tisztelettel. És bizottsági elnök is, ugye? Igen. Nem működik most a képviselőtestület és a bizottsági munka se, hogy éli ezt meg? Hát azért munka van. Tehát állandóan keresnek telefonon, e-mailbe, mindenféle problémákkal, és ezt próbálom megoldani. A választókerületről beszéljünk először annyit, hogy egyáltalán pontosan mi is tartozik az ön választókerületéhez, melyek azok a területek? A régi Bojki temetőtől a Bojki főút, Bojki Tamás út, azon kívül a Március 15 út egy része, Búzásvölgy, végig a Szurdoktető és végül Szent Simon. Ha úgy nézzük meg ezt a területet, vagy ezeket a részeket, hogy mik az erősségek és mik a gyenge pontok, akkor mit lehet elmondani? Hát az erősség az, hogy nagyon összetartó közösség. Tehát bármelyik részét nézzük ennek a területnek, ugyanúgy a Baranyai-Zalai út térségét, nagyon összetartó közösség, ugyanúgy van a Szent Simon falu rész, ott is nagyon összetartóak, fiatalok, idősebbek. Ugyanúgy elmondható ez a Nagy Imre úti úton lakókról is, mert együtt járnak szalonnát sütni, kirándulni, tehát ezek engem nagyban segítenek. Azon kívül mindenhol van 2-3 olyan lakó, aki a közösségért sokat tud tenni, és bárkinek valami problémája van, már is tud hívni telefonon, és akkor tudunk egyeztetni. Ezek, amik szerintem segítik az én munkámat is. A nehézség pedig, ami lényegében mind anyagi természetű. Ha végignézzük a Bojki főútnak ezt a oldalát, vagy a Nagy Imrét, akkor rögtön elmondható, hogy amikor azok az épületek épültek, azóta lényegében a járdákhoz nem nagyon volt hozzányúlva. Töredezett, toldozott, foldozott, tehát a lakóknak a kérése például ez lenne. Ugyanígy a Baranyai-Zalai úton szintén az út hepehopás, járdát kellene igazítani. De ugyanígy elmondható, ha följebb megyünk, a ruhagyár térségében is, mert ott, ahol a ruhagyári buszforduló van, ott a járda véget ér. És van egy olyan jó 30 méter, 50 méter, ahol nincs járda. Tehát pont ahol ugye befordul a busz, a lakóknak vagy az útszélén mennek, tehát ugyanez elmondható, hogy a Szurdoktetőről, ahogy lejövünk, ott amíg beérünk Szent Simon faluba, nagyon sok a gyalogos, hiszen átjárnak oda-vissza templomba összejövetelekre, szintén ott is kérték a lakók, hogy legalább egy oldalon egy kis járdarészt próbáljunk már megoldani. Azon kívül tehát az út minősége, amire sajnos megint nem lesz annyi keret, hogy normálisan, szépen, jól közlekedve azt meg tudjuk oldani. Buszmegállók kérése volt több helyen, hogy jó lenne fedett buszmegálló, szintén anyagi kérdés. Ugyanúgy Szent Simonban, Március 15 úton zebra kérdése. Március 15 úton lakók többen kérték, hogy legalább két helyen jó lenne zebrát felfesteni, de ugye ez nem úgy van, hogy oda festek 2-3 vonalat, mert ugye kötik a szabályok, előírások, mindkét oldalon járda kell, rendes kijelző kell, lámpa, megvilágítás, tehát
ezek a dolgok. Ja, azt is tudjuk, hogy a tavalyi évben a képviselői keret az nem volt meg, mint azt korábban megszoktuk, ugye a járványhelyzet miatt. Mégis vannak olyan dolgok, amit pénz, források nélkül, vagy akár összefogással, ahogy mondta, a lakókra ez jellemző, meg lehetett oldani? Hát igen, ez próbálkozik az ember mindenhol kilincsel. Itt megemlíthetem például Ózona Tinetró Kft-t, aki egy telefonhívásra rögtön 80 darab járólapot kivitetett Szent Simonba, hiszen ott a falubeliek szóltak, hogy jó lenne egy járdarészt kialakítani, de hát járdalapok kellenének, anyagi fedezet nincs, stb. Tehát vannak ilyen segítők. Szintén tudom mondani, most legutóbb gyerek kinti játszótér elemeket próbálnék megint kérni, mert az ember csak kérni tud, hogy legalább egy-két helyre tudnák tenni, hiszen Szent Simonban is sok fiatal van, sok kisgyerek van, vagy a Nagy Imre úton azok a játékelemeket már le kellene festeni, megigazítani, tehát ott én a közösséget fogom megkérni, hogy segítsenek be. Szintén egy Kft. Ajánlotta föl, hogy az újvárostéri óvodában, hogyha kell kerítést festeni, vagy ilyen dolgokat megoldani, akkor ők nagyon szívesen, és meg kell említeni mindenféleképpen az óvi dolgozóit. Molnár Gábor igazgató úr maximálisan rendelkezésre áll tényleg, mindenben, bármiben segít. Járdákat kellett megoldani, hiszen a mozgáskorlátozottak a Nagy Imre útnál lévő járdáról nem tudtak lejönni, mert hepehupás volt, elmozdult már, rögtön jöttek, megigazították, megcsinálták, elkészítették. Tehát ilyen apróságokat meg tud az ember oldani. A közösséggel, és tényleg a jó indulatú emberekkel, a jó akaró emberekkel. Ismerve a város költségvetési helyzetét, ugye az idén sem lesz képviselői keret, mégis melyek azok a feladatok, amiket tervez, vagy amit meg kellene oldani, akár a közeljövőben, vagy a távolabbi jövőben? Hát szerencsés helyzetben vagyok, mert a múlt évben 4 helyen tudtak ezen a területen parkolót építeni, illetve elindítani. Igaz, hogy még a aszfaltozásuk nem történt meg, de amikor ezek a lakások épültek, nem volt ennyi gépjármű, egyértelmű. Így van úgy, hogy egy családba anya, apa, nagy gyereknek is már ugye van, nehézséget okoz nagyon, de ez a városban mindenhol így van. A Bojki főúton sikerült kialakítani nagyon szép parkolót, köszönök is a lakók, hogy ez megoldódott. Ugyanígy a régi Bojki templomnál is a parkoló rész megoldódott, még aszfaltozás hiánya van, ugyanígy a Bojki temetőnél szintén gond volt, bár ezt két lépcsőben fogják majd megvalósítani. Az első leszórása megtörtént, hát remélem, hogy ebben az évben ez folytatódik a második résszel, és Szent Simon templomnál, vagy temetőnél is volt egy ilyen kialakítva. Na most én szeretném, hogy ebben az évben mindez folytatódjon, megoldódjon, és hát még nem hiszem, hogy lesz rá anyagi forrás, de még szeretném, hogyha valahol ez öregek, fiatalok háza háta mögött nagyon sok autó áll, ott is jó lenne egy parkolót megoldani. Amit ebbe az évben szintén megválasztásomkor is azt említettem, hogy az apróságokat, hiszen mint aki megérezte, hogy ebbe jön valamilyen olyan helyzet, ahol anyagi forrás nem nagyon lesz majd, nem nagyon áll rendelkezésre. Én szeretném, hogyha az árkokat kitisztítanák, hiszen nagyon sokan. Bojki Tamás úton már olyan magas az árok, hogy nem is árok, lényegében befolyik az udvarba a víz.
de ugyanígy a Bojki főút ruhagyártól kifelé vezető szakaszán is egy darabig ki is van szépen kővel rakva, utána nincs, tehát lehetne sorolni. Tehát ároktisztítások, járdák azok, amik lényegében fontosabbak lennének, és természetesen az utak egy része, mert eléggé tönkre vannak. Ön annak idején az Ózdélkét és Ózdélt Egyesület színeiben indult. Hogyan látja az eredményeket az eltelt időszakban? Nyilván sok nehezítő tényező is volt. Ez az összefogás, ez meghozta a gyümölcsét? Én nagyon örülök neki, hogy egy jó kis közösségbe kerültem, mert egyrészt ezen a téren új voltam, nagyon sok segítséget kaptam a régiektől, teljesen független pártállástól, ugyanúgy polgármester úrtól, alpolgármester úrtól, tehát bármelyik képviselőtől jelezzük egymásnak, hogyha van valami gond, vagy ha én meghallok valamit, vagy ők ezen a területen, akkor segítenek. Szintén segítséget kaptam az MSZP-től a karácsonykor, amikor ajándékcsomagokat tudtam ezen a területen egy pár darabot szétosztani arra rászorulóknak, de tehát bárkitől elfogadok a segítséget, és én is úgy állok hozzá, hogy én, mint független, mint régi pedagógus, úgy gondolom, hogy a szeretet meg a megértés kellene, hogy összefogjon bennünket. Én ezt megtaláltam ennél a kis csapatnál, remélem, hogy ez a dolog bővülni fog, mert én úgy látom, hogy sajnos a mai világunkat nagyon-nagyon elviszi a gyűlölködés, bármi ilyen témába. Tehát jó lenne, hogyha tényleg valóban összefognánk ezért a városért, mert nincs pénz, nincs keret. Igaz, hogy polgármester úr volt fent Budapesten, beszélt a minisztériumban, fogadták Gulyás Gergely úrral, és hát ha ígéretet nem kaptunk, pénzt nem kaptunk, hogy egyszerűen fogalmazzak, de ígéretet kaptunk, hát azt hiszem minden szalmaszálba bele kell kapaszkodni, és nagyon remélem, hogy egy kicsit több anyagi helyzet teremtődik ezáltal, mert ha belegondolunk, hogy a lényegében áll a sportélet, áll a kultúra, az emberek bezárkóztak, semmi más nem csinálnak, csak Facebookon gyűlölködünk, tehát nincs hova menni. Mondjuk a Városi Könyvtár online egy-két programot természetesen ez az eszköze van, be tud szervezni. Ugyanúgy működik a kézilabda, működik a Sajóvölgye, foci suli, ami a gyerekeknek nagyon fontos mozgásterén, működnek a sportlövők, tehát azért csak működnek, az egyesületek éppen életben vannak. Hát nem tudom, hogy a városi keret mennyit enged majd meg, hogy támogassuk őket. Én szívem szerint erre a kettőre fektetném a hangsúlyt, de ha most belegondolok, hogy utat újítsunk föl, vagy a kátyukat tömjük be, hogy járható legyen, vagy járdát csináljunk, hogy ne a sárba kelljen menni a lakosságnak, akkor nagyon nehéz mérleget vonni és dönteni, hogy most melyik javára döntsön az ember. Ez a pandémiás helyzet egyébként itt elmondta, hogy mi minden beokozott nehézséget, de például a lakossággal való kapcsolattartást mennyiben nehezítette? Egyáltalán a lakosságnak volt-e szüksége valamiféle segítségre ezzel a járvánnyal kapcsolatban? Amikor az elmúlt évben ez egyáltalán berobbant, akkor ugye hiányzik volt a szájmaszkokból. Akkor polgármester úr és egy pár adományozó segített bennünket abba, hogy én is a területemen tudtam pár embernek adni, osztogatni azoknak, akiknek ugye nem volt. Na most ez, ahogy teltek a hónapok, egyre jobban lehetett kapni, olcsóbbat, mindenfélét, tehát lényegében ez a helyzet úgymond megoldódott. Nagyon sok idős ember van,
ugye hiszen ezen a területen éltem nagyon-nagyon sok évig, ott is tanítottam abba az iskolába, nagyon sokan ismernek, megállítanak, hogy akkor ők most mit csinálnak? Beadják az oltást, beadassák, ne adassák, melyiket adassák? Mert az egyik ezt mondja, a másik azt mondja. Én ezzel úgy vagyok, hogy mindenki maga döntse el, hogy mit szeretne. Milyen betegsége van, hogy gondolja ezt a dolgot. Házi orvosával megbeszéli, hiszen ő jól ismeri a betegét, és annak alapján döntsék el. Tehát mindenki maga tudja, erre nem lehet senkit rábeszélni, nem lehet senkit nógatni, erőszakolni, hogy aztán ez mire fogja kiforni magát végül majd hónapok múlva, hát ezt előre nem tudhatjuk. A beszélgetés végén térjünk vissza egy kicsit a városra. Milyennek látja a város jelenlegi helyzetét és a jövőjét? Hát nagyon nehéz, nagyon nehéz. Nem csak a lakosoknak, a városvezetésnek is. Én a magam bőrén tapasztalom. Annyi mindent szeretnék adni, annyi mindent szeretnék nyújtani, elintézni, de mindenhez anyagi forrás kell. Na most, hogyha a kormány ilyen rendelkezéseket hozott, ezzel nem tudunk vitatkozni, teljesíteni kell. De attól félek, hogy a város ezzel egyre nehezebb helyzetbe kerül. Le fog kelleni mondani olyan dolgokról, mint a sportám, amit az előbb is mondtam, sporttámogatás, a kultúra támogatása. Csak az a baj, hogy ezekre igénye van az embereknek. Tehát annyira szeretnének már kimozdulni. És hát reménykedni tudunk, hogy talán a város egyenlőre talpon van, jól van, megoldja a gondjait, csak az embereknek is meg kell érteni, hogy ha nincs, akkor nem lehet megcsinálni. Csak kérésből. Most már ott tartok én is, hogy igen, csak meg kell gondolni, hogy melyik az a vállalkozás, amelyik anyagilag úgy talpon van, hogy be tud segíteni nekem a területen. Tehát reméljük, hogy minden jóra fordul is, és tényleg minden menni fog zökkenőmentesen, mint eddig. Köszönöm szépen, hogy itt volt. Jó munkát és jó egészséget kívánok Köszönöm önnek. Köszönöm szépen én is. Hamarosan folytatjuk a háttér második részében, amelyben vendégem Obbát Csaba önkormányzati képviselő, akivel képviselői munkájáról beszélgetek. Maradjanak velünk!